Srácok, ebben a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint Bondival. Házakat fogunk építeni 1 perc, 10 perc és 1 óra alatt, és majd a végén pontozni fogják, hogy mennyi lett. Szóval, ja, nézzük is meg. Szóval most jön a 1 perces, és beletartozik az is a időbe, hogy kiválasztjuk a anyagokat, hogy így viccesebb legyen. És ja, 3, 2, 1, indítom, nem tudom. Így. Kell bejár. Így. 26 másodperc, 10 másodperc. Itt csak ide ilyen kijövő utat, vagy nem tudom mi ez. És 2, 1, 5, vége. Nem tudom, halljátok-e? Én hallok valamit. Bezárás. Hát, nézzük, amúgy... Azt is fél perc alatt építettük. Nem rossz, van ment az a legfontosabbat. Írjátok le kommentekbe, hogy ez 10 perc mennyi lett. Itt a következő most már több időnk lesz azért, mert 10 percünk van. Hát erre kíváncsi leszek, azért azzal már lehet jókat alkotni, szóval indítom is, azt lássuk. Amúgy nem rossz. De ja, folytassuk, azt majd még meglátjátok, milyen lesz. Itt is vagyunk, 1 percnél, 1 percünk maradt. És eddig így néz ki a tető alakul, nem tudom, hogy be lesz fejezve. És itt van egy ilyen kis ágy. Na! Jó. Egy plusz 10 másodpercet csaltunk egy picit, mert hogy befejezzük a tetőt. De ez actually 10 perc alatt. Én ilyen jó házat még nem láttam a Minecraftban, nem? De ez nekem nagyon tetszik amúgy. Azt a... Na, ez jó lett. Úgy néz ki, hogy oda például egy ablak van rakva, ezt így inkább így jobb. Hát az nem túl középen van, mert sietni kellett, nem baj. De ez, itt van a ágy, ott crafting table. Ez actually nagyon jó. Nagyon jó, szóval, hogy amúgy ez így nagyon fajos szerintem 10 perc alatt. Ez nagyon jó ház. Kíváncsi leszek az 1 órásra, ami most fog jönni, szóval lássuk is. Itt is kiválasztottuk a alapanyagokat, ilyen modern házat próbálunk majd építeni. Szóval amúgy indítom 3, 2, 1. És egyébként Bandival egy ilyen lépcsőt terveztünk, hogy így nézem majd ki a lépcső, ugye ahol feljövünk, amúgy szerintem ez a kvarc, ilyen modernes dizájn, ez tényleg nagyon jól néz ki, szóval tényleg kíváncsi leszek, hogy azt menjünk tovább. Szóval, na, eddig itt tartunk, 49 perc, 20 másodpercet tartunk, 10 perc telt el. A ház amúgy nagyon jól néz ki. Hogy van, ezt tök jól megcsináltad. A ház az ilyen... Én meglepődtem, hogy most 10 percet ennyit csináltunk már. Én inkább csináltam itt ilyen dolgokat, egy medencét, és ilyen... Hát ilyen... Bocsánat. Szóval itt lesz egyébként a második emelet. És addig ide valami utat akarok, azt majd jelentkezünk megint 10 perc múlva. Itt vagyunk, pontosan 38 percnél, megint eltelt egy jó 10 perc. Annyi történt, hogy itt épül egy tó, ilyen horgászos tó, itt lett út, meg egy ilyen napozó, ugye? És a ház, az itt nem tudom mi történik, fenn már láttam, hogy valami alakul. Anyád, de jó. Csináld. Gyerünk. Akkor majd én. Jó. Na srácok. Ez lettem végül, ez lett belőlem. Ennyire futottam. Jobb helyeket. Nem kirakják a izére ilyen bika fejet. Nem csontvász. Arra kell nekünk. Ott tartunk, hogy a izé még így áll egyenlőre. Mi az? Tó. Itt. Jó, újra. Helyzetjelentés van. Felénél le, túl vagyunk. Már csak 29 perc van jelenleg, szóval megvan a fele. Tó így néz ki egyenlőre, ezt majd homokkal akarjuk, vagy nem tudom, hogy ezzel mi lesz. Ott a medence. Ott a beszélgető napozó. A ház az... Voilà, ez eddig így néz ki. Tehát a ház az így ki van maxolva. Ez a csodálatos ülőkékkel, nagyon jó.
De tényleg, aki nem tudja, azt úgy használja, tök jó. Ó, Várja nekem még... ez picit ferde lett. Nem tudom, hogy vagytok vele, de akinek így néz ki, azt szerintem nézetesse meg egy orvossal, mert ez ide is elkutat. Ide is eljönnek az emberek. Meg akarsz rakni? Még szép. Ilyen Azaz. pattogok. Most attól. Ami a kezemben van. Várj. Azt így F5. És ott a kezébe a izé. Voilà! A Jó. srácok, Bandival a végére értünk ennek a szarnak, és eljutottunk, vagy hát pontosan mindjárt a végére érünk, mert még pár másodperc itt a cucc is lejár, nem tudom, halljátok-e? Halljátok? Nem tudom. Nem tudom, hallottátok-e, de most járt le. És itt vagyunk, és nagyon jó lett, szerintem ez lett egy órás. És most mindjárt behívjunk Totót, aki amúgy egy specialista a Minecraft-ban házépítésben, tehát tényleg amúgy rohadt jó házakat épít. Ő mondta is nekem, amikor Minecraft-oztunk, hogy ő most csak építgetni fog. Azt így néz ki, azt megkérdezzük, hogy mit szól ehhez egy óra alatt, hogy amúgy milyen lett, de addig vezessünk is. Majd Totónál végigvezetünk, azt addig valahogy hívjuk be Totót. Na és hát srácok, végül nem Totó, hanem az egyik nézőnk, Bendegúz, tudott benézni ide, és ratingelni fogja ugye 10 per mennyi. Az 1 perces, a 10 perces és a 1 órás ház, hogy milyen lett, mindjárt be fog lépni, és egyébként fogjátok látni őt is. Az 1 perces ugye nem sikerült túl jól, de úgy ahhoz képest nem lett rossz. Összesen volt egy fél percünk, mert még kivettük a dolgokat. De nem nyeppelek tovább, nézzük a Bendegúzon mit fog mondani, és vagy ti is döntsétek el, hogy ez mennyi lett. Itt is van Bendegúz, pontosabban Kubrukon, és mindent, a külsőt, a belsőt, meg mindent, pontos, hogy 1 perc alatt milyen házat tudtunk építeni. Ez az első, úgyhogy... Egy kicsit betört ablak, Igen, ez picit ott belecsapódott egy meteor. nincsen vagy padló, nincsenek ládák. Hát jó, hogyha adsz rá egy 10 per 3-at nem nagyon sértöltük meg. Tudom, egy ilyen... Ez mit akar? Mi akar Ez egy lenni amúgy? Izé akart lenni, valamilyen, mi az, nem jut eszembe, ilyen, tököm tudja, terasz, nem tudom, valami olyasmi kert. Na jó, én adok erre egy ilyen 10 per 2 is fel. Jó, nézők, ez 10 per 2 és fél lett, és köszönöm, hogyha ti is leírjátok, majd kommentekbe, hogy ez nektek mennyi lett, de menjünk a következőre. A következőnél ezt sikerült 10 perc alatt összehozni, de tényleg büszke vagyok magamra. Jó, de ebbe pókok mászkálnak emberek, Jó, most ez ezt milyen? nézd el, ide spónoltad az állatot. És egy kis Várj, izé, akkor érted, mert nézzünk 10 éve kívülről. nem lakott itt senki, és akkor nézd meg először kívülről, hogy ezt 10 perc alatt építettük. Szia, Déneském. Amúgy nekem ez fan. Ez Na, amúgy és ez ilyen majd 10 gyönyörű. perc. 10 per 9. Jó. Hogyha ez 10 per 9, figyeljetek Vagy csak. várjál, inkább ilyen 10 per 8, mivel nagyon üres. Igen. Jó. Az a legnagyobb baj. Ez 10 per 8 lett, és közben itt vagyunk a másiknál, de az 10 per 8 lett, és ti is mondjátok meg, hogy szerintetek az mennyi lett, és majd egyébként ezt is elkérem, hogy ha végignéztetek, ezt is mondjátok meg, hogy 10 per mennyi lett, de nézzük, hogy Bendegúz mit fog mondani. Na, Nézd, itt bemutatjuk neked, itt a medence, itt ilyen beszélgető nyugiselyek, itt egy tó, és itt mindenhol van világítós, itt meg a kedves bárányaink, és ezt a részt full Bandi csinálta, mondjuk látszik, hogy Wow. azért meg majd itt, gyere, ülj le, jobb klikkelj. És így Kuki tudsz- mester.
Hallod, várjál. Nézd végig, nézd végig. Bendegúzó. Na, és, ja, ez 10 per mennyi lett? 10 per 1 milliárd. Na, ez az. Ez lett így a alatti ház, és amúgy szinte mindegyik nagyon jó lett. A 1 perces is egész jó lett, az képest, hogy 1 perc. A 10 percesen nagyon meglepődtem, és ez a 1 órás, ez... Szóval nem tudtam úgy, hogy ennyire tudunk kiépíteni. Tényleg a Bandi, az a ház, az tényleg... Mua. Én csak mellé dolgokat csináltam. Azt, ja, megköszönjük, hogy leírjátok, hogy szerintetek mind a 3 10 per mennyi lett, és... Iratkozzatok fel. Iratkozzatok fel, lájkoljatok, mindent sok szeretettel várunk. Azt, ja, megvan minden. Sziasztok! További jó napot mindenkinek!